Tisztelt kollégák, az én előadásom is az MSD felkérésére készült, és vállalom, amit a következő néhány percben fogok mondani. Tehát a feladatom az, hogy megkeressük a régi típusú úgynevezett poliszahárida vakcina helyét, és hát Rudi professzor előadásához igyekszem majd kapcsolódni, bár ő néhány dolgot a poliszahárida vakcinákról már elmondott. Mindkét előadásban van azonban néhány olyan rövidítés, amit úgy gondolom érdemes átvenni, hiszen nem feltétlenül ismeri mindenki ezeket a rövidítéseket, tehát a CAP vagy CAP, az a közösségben szerzett pneumóniát jelzi angol nyelven, ugye ide nem csak a pneumokokkusz, hanem a mikoplazma, chlamydia, hemophilus influenzae is tartozik, a pneumokokkuszok mindig kb. A 60%-át okozzák a közösségben szerzett pneumóniáknak. A PPV az a poliszahárida vakcinát jelzi, még ha a C betű is ott van, tehát PCV vagy PCV, az a kollivált vakcinára vonatkozik. Tehát az irodalmat, ha valaki olvasgat, sokszor lát ilyen rövidítést, akkor talán tudja, hogy ez alatt mit kell érteni. És mi mindannyian hivatkozunk az Amerikai Betegség Megelőző Központ védőoltási testületének javaslataira, ez az úgynevezett ACIP, az Advisory Committee on Immunization, akik a világ minden tájáról begyűjtik az adatokat, és gyakorlatilag ez alapján állítják föl azokat a szakmai javaslatokat, amiket többek között Magyarország is adaptált. Tehát miért aktuális most ez a téma? Tehát a poliszahárida, illetve egyáltalán a pneumokokkusz vakcinákról beszélni. Egyrészt azért, mert mindkét oltóanyaggal kapcsolatosan nagyon sok változás történt az elmúlt időben, tehát a poliszahárida vakcinának az újraoltását több alkalommal változtatták. Megjelent a konjugált oltóanyag, aminek az alkalmazási előlete is az elmúlt 3 évben 3-szor változott. Gyakorlatilag azok a szakemberek, akik folyamatosan kísérlik a vakcinákkal kapcsolatos javaslatokat is, ugye kapkodják a fejüket, hogy akkor most kivel mit oltsunk és mikor. Ugyanakkor hozzá kell tenni, hogy talán a legnagyobb aktualitását ennek a témának az adja, hogy Magyarországon mindkét oltóanyagnak a felnőttkori használata igen alacsony, azaz a rizikócsoportoknak alig 5%-át oltják be az orvos kollégák. Az oltóanyagok jelentősége azonban nem csökken, bár volt időszak, amikor úgy tűnt, hogy az antibiotikumok legyőznek bizonyos betegségeket, de ezt tudjuk, hogy a rezisztencia, az antibiotikus rezisztencia folyamatosan nő, a betegség letalitása nem változik, és ugyanakkor a fogékonyok száma is folyamatosan nő, hiszen a felnőtt lakosság előregedik, és az orvosi beavatkozások segítségével sokkal hosszabb életet élnek azok, akiknek krónikus betegsége van, daganatos betegség, immunhiányos betegség, lép-májbetegség, vesebeteg, tehát gyakorlatilag azoknak a köre, akik rászorulnak erre a védelemre, egyre nő. Nézzük meg azt a csoportot, tehát, ami a pneumokokkuszok által okozott betegség, ezek elsősorban a védőoltással befolyásolható betegségeket soroltuk fel, tehát ahogy említette a professzor is, vannak az invázív betegségek, amik baktériumiával járnak, nagyon súlyosak, ide tartoznak a meningitisek, tehát a genyesagyhártya gyulladás, a szepszis, a pleuritis-szel járó pneumónia, a baktériumiával járó pneumónia, és akkor van egy viszonylag nagyobb kör, ami baktériumiával nem járó pneumónia, tehát ezek a közösségben szerzett pneumóniáknak egy része. Ugye az lenne a kívánalom, hogy mit szeretnénk ezek közül megelőzni, mindegyiket. És akkor nézzük, hogy ezekhez képest mire képesek az oltóanyagok. A poliszahárida oltóanyag volt az első, amit ilyen tekintetben kidolgoztak, bár legelőször volt egy teljes sejtes oltóanyag nagyon rövid ideig a 100 év elején. Ezt követően dolgozták ki a poliszahárida oltóanyagot, aminek a karrierjét azonban ketté törte az, hogy Fleming feltalálta a penicillint, és a penicillin nagy üzemi termelésképpen nagyon sok felé eljutott. Ez igen hatékony antibiotikumnak bizonyult egy jó ideig, azért háttérbe szorult az oltóanyagnak a szerepe, aztán a rezisztencia megjelenésésével újra előtérbe került az oltóanyag. És viszonylag hamar, 77-ben már 17 valenst, és 83-ban már 23 valens pneumokokkusz oltóanyagot tudtak előállítani, ugye ez a top poliszaharidáját tartalmazza, ezek a leggyakoribb invázív baktériumnak a tok anyagait is tartalmazza, ez a 23 valens oltóanyag. Magyarországon 1998 óta törzskönyvezett,
és nagyon hamarosan ez volt az első olyan oltóanyag, amivel kapcsolatosan a Magyar Infektológiai Kollégium szakmai állásfoglalást írt ki. Ennek az alapja az volt, hogy a krónikus betegek, immunhiányosok és idősek invázív betegségének a megelőzésére alkalmas. A tulajdonságait ugye az immunológiai, virológiai, bakteriológiai, szóval sok minden tudományok fejlődésével elég jól kitanulmányozták, és egy teljesen ismert dolog, hogy ezek nem jó antigének a poliszahárida oltóanyagok, hiszen T-sejtes választ nem váltanak ki, memóriasejtek nem alakulnak ki az oltást követően, és 2 éves kor alatt egyáltalán nem immunogének. És bár úgy tűnik, hogy az újraoltás az ellenanyagválaszt nem emeli, tehát ugye erről hallottuk, hogy viszonylag rossz az újraoltásnak az immunológiai hatékonysága, ez azért nem korrelál azzal, hogy a klinikai védettség ne legyen meg. Az újraoltásnak az idejét 2008-ban változtatták, hiszen az első időszakban először 3 évenkénti, majd 5 évenkénti újraoltást javasolták. 2008 óta érvényes az, amit ma is használunk, tehát 65 éves kor alatt egyetlen egyszer kell kapni, 65 éves kor felett még egyszer, a 2 oltás között 5 évnél többnek nem szabad eltelni. 5 évnél kevesebbnek nem szabad eltelni. A magas kockázatú csoportoknál, tehát elsősorban az immunhiányos betegségben szenvedőknél, léphiányosoknál, koponyasérülteknél legfeljebb 2 alkalommal szabad adni 65 éves kor előtt, de ott is 5 év időköznek meg kell lenni. Nagyon sok tanulmány készült arra vonatkozóan, hogy milyen hatékonyságú az oltóanyag. Tehát ugye ezek klinikai vizsgálatok azt nézték, hogy a betegség megjelenése az oltottak körében milyen százalékban csökken. Nagyon hatékonynak tűnt a cukorbetegeknek, a COPD-seknek, a léphiányosoknak az invazív térképében, tehát ez jelentősen csökkent, ugyanakkor egyértelmű volt, hogy az immunhiányosok ide tartoztak, a HIV-fertőzöttek, a daganatos betegek, az immunszuprimált kezelésben részesülteknek a védettsége nagy szórást mutatott, 47% és 60% közötti volt. 65 éves kor fölöttieknél történt vizsgálatok is nagy szórást mutatnak, 22-88% közötti adatokat kaptunk, ami ugye nem sok támpontot adott, de mindenképpen az amerikai egészségügyi hatóságot ezért ez arra ösztönözte, hogy azt a védettséget is, amit ezzel ki lehet alakítani, ezt is ki kell használni, és ezért egy prevenciós program indult 2000-ben, ami 2010-ig tartott, és Healthy People volt a címe, tehát hogy egészséges emberekért, és a cél az volt, hogy az időskorakat legalább 90%-ban a krónikus betegeket, 65%-ban beoltsák, és a program sikerült. Ugye hozzáteszem, hogy nálunk 5-10%-ban oltottak a krónikus betegek. És akkor egyértelművé vált, hogy a betegeket 2 csoportra kell osztani, vannak a közepes kockázatúak, akiknek úgy tűnik, hogy a poliszahárida oltóanyag is megfelelő védettséget okoz az IPD-ben, illetve akár a súlyos pneumónia lefolyásába is, ide tartoznak a tüdőbetegek, asztmások, COPD-sek, májbetegek, diabéteszesek, alkoholisták, dohányosok és a bentlakásos intézményben lévők. De ugyanakkor élesen elkülöníthető egy magas kockázatú csoport, ahol nem várható a poliszahárida vakcinától, hogy megfelelő védettséget alakítson ki, tehát a hatékonyság gyengébb, ezek akár a 65 éves kornál idősebbek, a gyengült immunitásúak, ugye ide tartoznak a krónikus vesebetegek, a szolid tumorban szenvedők, hematológiai betegségben szenvedők, léphiányosok, hallócsont beültetésben részesültek, illetve azok, akiknek már valaha volt egy invazív pneumokokkusz infekciója. 2000-re nagy áttörést hozott az, hogy létrejött egy konjugált oltóanyag, amit elsősorban a gyerekek védelmére dolgoztak ki, hiszen a betegségnek a korincidenciája ez a 2-5 éves kor alatt nagyon nagy, illetve 65 éves kor fölött. Tehát az első oltóanyag a gyerekeket célozta meg, és először 7, 10, majd 13 valensű konjugált oltóanyag került forgalomba. Ezek közül a 7 valensűt 2008 óta használják Magyarországon, most a 13 valensűt használják, ami ettől az évtől a kötelező oltások közé beépült, tehát minden kisgyerek megkapja a konjugált pneumokokkusz vakcinát. Egy nagyon érdekes vizsgálat történt Magyarországon, megnézték, hogy
A konjugált vakcina bevezetése előtt a pneumokokuszok szerocsoport szerinti elosztása milyen volt. Ez ugye azért nagyon fontos, mert tudnunk kell, hogy adott oltóanyag befogja azokat a szerocsoportokat, amik a betegséget okozzák. És a csoportokban jól látható kisgyerekek, felnőttek között is vannak olyan szerotípusok, amik dominánsan szerepelnek. Az alsó csikokban pirossal, sárgával, illetve kékkel jeleztük azokat a sávokat, amik az oltóanyagokat képviselik, azaz, hogy melyik oltóanyagban melyik szerocsoport van, és ugye nagyon jól látható, hogy az első időben egy nagyon jellegzetes szerocsoport, a 3-as nem szerepelt az oltóanyagban, tehát ezért is kellett bővíteni a konjugált oltóanyagokban lévő antigéneket. És akkor nézzük, mi történt a konjugált oltóanyag bevezetése után, és nagyon meglepő, ugye itt van egyik ábrán, és itt a másik ábrán, hogy nagyon változott a szerocsoport előfordulása. Ez arra figyelmeztet minket, nem minket szerencsére, hanem a bakteriológusokat, hogy nagyon szigorúan kell ellenőrizni az oltóanyagok bevezetése után is azt, hogy hogyan változik a szerocsoportok előfordulása is, azaz nem csúszunk-e abból a range-ből ki, amit az oltóanyag tud biztosítani. És egy nagyon érdekes vizsgálat, ezek közül az elsőben azt látjuk, hogy milyen hatással volt a gyerekekre a konjugált oltóanyag bevezetése, és tényleg drámai a csökkenése az oltóanyagban szereplő szerocsoportok előfordulása. Egy ilyen meredeken zuhanó ívet látunk. Ez gyakorlatilag ma is érvényesül azzal a változással, hogy itt még egy 7 valensű oltóanyag volt, ma már ugye 13 valenset használunk. Ugyanakkor, ha megnézzük, hogy felnőttekre hogy hatott ez a bevezetett oltóanyag, az is igen meglepő, és nagyon jótékony hatású volt, hiszen egyértelmű volt, hogy a gyerekek oltásával gyakorlatilag az a populáció, aki a baktérium hordozással a felnőtteket, időseket is veszélyeztet, ugye lecsökkent, gyakorlatilag közvetve a felnőttek is nyertek azzal, hogy a gyerekeknek az oltását bevezették, ugyanis a felnőttek körében is a gyerekek oltóanyagában lévő szerotípusok jelentősen csökkentek. De egy nagyon érdekes ábrát vagy vonalat látunk ott középül, az, hogy van egy olyan csoportja a szerocsoportoknak, ami a folyamatosan magasan van felnőtteknél, gyakorlatilag ez a 13 valens pneumokokusz oltóanyagban nem lévő szerocsoportokra vonatkozik, ezek ugye nem változnak, sőt ezek lassan emelkednek. Gyakorlatilag ennek az ábrának a tanulsága a legfontosabb szerintem minden klinikusnak és mikrobiológusnak. Tehát egyrészt az fontos, hogy a gyerekeket nagy számban, ha lehet tömegesen oltsák, és ebben Magyarország nagyon előre jár, hiszen gyakorlatilag a felnőttek a gyerekek oltásával egy úgynevezett nyelvvédelemben részesülnek, közöttük is az oltóanyagban lévő szerotípus jelentősen csökken, ami előfordulása jelentősen csökken, anélkül, hogy őket oltanák. A másik nagyon fontos, hogy az oltóanyag szerocsoportjainak eltűnésével a vákuumba behúzódnak új szerocsoportok, tehát figyelni kell, hogy hogyan változik a betegséget okozó szerocsoportok előfordulása. A harmadik fontos megfigyelés, hogy nyilván azok a szerocsoportok, amiket lecsökkentettünk a gyerekek oltásával, azt érdemes kiegészíteni a 23 valens oltóanyag beadásával, hiszen abban még szerepelnek azok a szerotípusok, szerocsoportok, amik a felnőttek betegségében jelentős szerepet vállalnak. És akkor nézzük, hogy mire képesek tehát az oltóanyagok. Az invázív betegségeknek a megelőzésében elég jól teljesít mind a két oltóanyag, a poliszaharida és a konjugált. A tüdőgyulladás, tehát a közösségben szerzett tüdőgyulladás megelőzésében azonban egyik sem mondható tökéletesnek, sőt azt lehet mondani, hogy a poliszaharida vakcinának a hatékonysága nagyon gyenge, a konjugált oltóanyagnak a hatása 50%, tehát két beteg közül egy potenciális beteg közül egy megúszta a betegséget. Nyilván minden klinikus azt szeretné, hogyha teljesen megszűnne a betegség, tehát nem a fertőzést követően nem alakulna ki a betegség. Ezt azonban nagyon kevés oltóanyag tudja teljesíteni, például ide sorolhatjuk a tetanuszt, ugye mert kicsit tetanuszosok nem lehetünk, a diftéria, a hepatitis A, hepatitis B oltóanyag, mondjuk ezek teljesítik ezt a kritériumot. De például nem teljesíti már a HPV oltóanyag se, hiszen gyakorlatilag csak a súlyos szövődményét, következményét tudja megelőzni az oltóanyag, de ha így gyerekgyógyászok ülnek, tudják, hogy a rotavírus vakcinánál is
csak a súlyos rotavírus fertőzést tudjuk megelőzni. Az influenza oltóanyagnak is az a küldetése, hogy a súlyos influenza fertőzést és a szövődményeket tudjuk megelőzni. Tehát azt lehet mondani, hogy amikor mérlegelünk, hogy milyen oltóanyagot használunk, akkor a következő szempontokat kell figyelembe venni. Immunológiai tekintetben a konjugált oltóanyagok felsőbbrendűek, tehát jobbak, mint a poliszahárida vakcinák. A szerocsoportok megoszlása más gyerekeknél és felnőtteknél, ugye ezt láttuk az ábrán. A nyájvédelem a felnőttek jó részére vonatkozik olyan értelemben, hogyha a gyerekeket nagy tömegben oltják, akkor a gyerekek oltásában lévő szerocsoportok a felnőttek körében is lényegesen alacsonyabb incidenciával fordulnak elő. Viszont figyelnünk kell arra, hogy az oltó vírus, vagy az oltó szerocsoportok eltűnésével új szerocsoportok kerülhetnek előtérbe. És hát természetesen a költséghatékonyság is fontos, ami nem csak az állam szempontjából, hanem a páciens szempontjából is mérlegelendő. És akkor az ajánlásoknak az alapja ugye tapasztalaton alapszik, tehát az oltás mindenképpen csökkenti a pneumokokkusz súlyosságát és az esélyét, a különböző szövődményeket, a kórházi bentartózkodásnak a számát és az idejét, és javítja a túlélést is. És akkor az ajánlásban, tehát most előtérbe kerülhet megint az a két csoport, ahol ugye azt mondhatjuk, hogy aki közepes kockázatú, az nyer azzal, hogy a gyerekek oltásával van egy nyájvédelme, de mindenképpen jó lenne legalább a poliszahárida vakcinával védőoltásban részesíteni őket egyszer időskoruk előtt. És van egy magas kockázati csoport, ahol nem hagyatkozhatunk arra, hogy a nyájvédelem védi őket, ők egyéni védelemre is szorulnak, tehát őket kell konjugált oltóanyaggal is oltani, és poliszahariddal is. A sorrend pedig, ahogy az előbbi előadásban láttuk, meglehetősen adott, nagyon hamarosan valószínűleg az lesz a sorrend, hogy mindenképpen a két oltóanyag között egy év időközt kell tartani. És akkor az időskorúaknak a védelmében nagyon eltérőek az ajánlások. Vannak olyan országok, Spanyolország, Anglia, ahol egyáltalán nem oltják konjugált oltóanyaggal az időseket, csak poliszaharidával. A magyar ajánlás szerint 65, illetve ugye az idősek elidősödése miatt akár 50 éves kortól ajánlják a konjugált és a poliszaharida oltóanyagot is. Hozzá kell tennem, hogy ez az ajánlás 2018-ban revideálásra fog kerülni, tehát nyilván gyűjtik azokat a tapasztalatokat, amiket eddig is felsoroltunk, tehát változik a szerotípus, hogyan alakul a betegség előfordulása, követéses vizsgálatok lesznek azokban az országokban, ahol eltérő ajánlások vannak érvényben, és ami a legfontosabb, ezek az ajánlások nincs csak a levegőbe beszélés, a kollégák nem oltanak. Tehát a kollégák saját meggyőződésük, tudásuk, a pacienseik anyagi helyzete alapján döntsék el, mikor, kit oltanak, de oltsanak, mert azzal, hogy 2, 5 vagy 10%-ban oltjuk csak a kockázati csoportot, azzal nagyon kicsi esélyt adunk nekik arra, hogy ezzel a betegséggel meg tudjanak küzdeni. Köszönöm szépen a figyelmet!